felújítására. Húzza. Nem, most komolyan? Hát az, hogy szerintem több buli. Kajak jó lesz, amikor nem ide jönnek a buszok, hanem oda a templom toronyóra helyére, vagy ide, mert akkor már nem kell kikerülni azt, és akkor itt leszünk, nem ott. De amúgy a biztonsági őrök buzik, már még nem úgy, hogy buzik, hogy melegek, csak hogy meleg szendvics evők, tehát én nekik szoktam eladni a lopott cuccokat, meg ilyesmi, benne is van az újságban, hogy börtönviselt csöves kukoricákkal lepaktálnak a kis táskák, nyomják, mint kutya a kölyköket 6000-re. Amúgy meg annyi zsebes van itt, kajakra görkorcsolyát lelopják a lábadról, kajakra rendesen annyit sírtam, hogy már rendesen kenúzni kéne. De semmi probléma, szerintem kurva jó lesz a busz megáll, vagy elnézést is, vagy kisipoljátok. Szerintem tök fasz, tök jó lesz az új mert nem lesz ott, hanem átrakják ide, csak ahhoz kell egy pár ember. És hogyha kell valami szociális munkás vagy ilyesmi, akkor én jövök, mint a cunami. És segíteni fogok, de szép nagy szemed vagy. Vagy a fejed pici. Valamelyik mindenképp, de tényleg szép, hogy itt hazavinnélek a vitrínbe. És...